Na, sziasztok srácok, ebben a mai videóban játszunk Granit, és persze horrort, és easy, mert még egész bot vagyok, még az... Én bot vagyok Granibe. Ez a harmadik, hogy játszok easy Granivel, és még ilyen bot vagyok. Na jó, én már felfelem. Semmi. Vannak. Elveszem. Na. Hogy itt sincs semmi. Hol ez meg sem észre. Aha, itt sincs semmi. Tiszta jó. Vannak az itt. Én vagyok vaksi, és nem látom őket. Na. Ja igen, amúgy azt akartam mondani, hogy ha háromszor meghalok, akkor vége a videónak. Most miért ne? Kocsiban mi lesz? Megint gazolin. Mi van? Eddig egy cuccosat találtam eddig. Hogy? Jó! Hogy megjöttem. Van Granny boss. Itt átmegyek, addig átadjuk egyéb. Lassan kúszunk befele. Az megint fel. Rabbit van. Legalább ezt nem, hogy más nincs meg semmi. Legalább ez van meg. Jó. Mi ott? Lenni? Minden okés? Olyba! Jaj, az a... is láttam. Szembe jött. Csak így jött. Melyik karakter jön nagyon lassan? Slow motion. Nem mondod a Hercules House. Be kell okkinoljak, én... Hogy? De nem történt ilyet. A kétszer... Állj, mert csak kettő, még csak nem. Ma az első napon jöttem és meghaltam még egyszer. Kétszer. Mindegy, de akkor már 3 pluszig megyünk, mert ez már 3, de nagyon bot vagyok, ezzel megyünk 3 pluszig. Menjünk egész 5-ig, most miért nem? Jani? Mi ott? Persze itt vagy. Gyere... Na, akkor gyere, keringőzzünk. Úgy, gyere, csak gyere szépen. Humma? Humma? Nem tudom. De majd el kell bújni. Most megint lejön. Ne, Léci, nem. Ne, Léci, legyen jumpscare, Léci. Léci. Jó, nincs itt senki.
Jó vannak a cuccok? Nem tudom elképzelni. Oké. Nem áll. Hogy lettek ilyen szar? Most tényleg be kell okkinoljak. Csak 5 perces a videó, és már 4 halásnál meghaltunk 4-szer. És akkor 5 perces a videó. Hogy? Hogy? Nincsen Isten. Na jó. Azt hiszed vak vagyok, Granny? Azt hiszed vak vagyok. Heh. Ezek már túl régi trükkök én nekem. Nekem neki a drágvízi könyve. Granny nyugi, Granny. Ebbe ha belemek, meghalok. Ezt kibírom, hogy ez kerül. Persze, hogy gyere felfele. Gyere! Easy! Ó, vicceltem! Jó. Bejön vagy nem jön be? Bejött a kis nagymama. Öregasszony. A fogai vannak. Kimész még máma? Köszi. Ja, mindjárt éjfél van, és én mindig videózok. Ez az. Meg kell állni. Én nekem egy cuccot raktam be a izébe. Most ki foglak gyúkolni. Megáll az ajtó előtt. És megáll, és lekt egy csapda. Oh my god! Úgy ezt nem látta, úgy létsz, kérlek szépen, ne. Kérlek szépen. Nem, kérlek szépen, lass, kérlek. Lehet ki fel ott az ajtó, ki. Kérlek szépen, ne lásd. Létszik. És legtöbbet akarsz csinálnom, hogy így elbújok. Most semmit nem találtam még meg eddig. Eddig konkrétan még semmit nem találtam meg, eddig konkrétan semmi. És lerakod egy csapdát. Így leraktam. Én most eddig csak elbújok. Eddig csak így bújdosok, és nem csináltam semmit eddig. Azt tudom, mire kell ez a branch? Azt tudom, ez a branch mire kell? Hülye vagyok. Mert csak gondolom, ez a branch. Nem tudom, hol kell rakom ide. Special key. Remote. Special key. Ez remote. Ez remote csak. Ez nem is így. Azt mondják, ez mindegy. Jó van, akkor itt most feljövünk. Ugye be kell dugni. Azaz. Gyere, Granny kutya, hum vagy. Gyere csak ide. Jó, majdnem belementem a csapdájába, hum van. Hum van. Gyere. Ne foglak izéni. Ne szakad a fejed, na ne így járta, ne, vak. Ne vaksi, vakulj meg. Jó vak vagy, Granny. Ez kell nekünk. Gyere erre megint, ne rigy már innen. Ne kövess már annyit. Menj már elfele! Most komoly? Hol vannak a cuccok? Hol vannak a cuccok? Érted? Körbejártam az egész ház, de nincsen semmi cucc nincs meg eddig. A shotgun van meg csak. Csak a shotgun van meg. Csak a shotgun. Hol vannak a cuccok? Hol vannak a cuccok? Lehet keresni neki egy part... ettőt is. Érted? Azt tudom, ezek mire valók? Hónap is nem. Azt a nem, légy még legyen egy életem, légy. Kérlek, ne akasz fel. Azaz, last day. Good.
Good, good. Last day, last day, last day. Én most nagyon be kell lokkinolják, itt most nagyon be kell lokkinolják, nem nagyon be kell lokkingoljak. Nem. A sántotok is. Mindjárt feladja a lábam is. Na jó. Amúgy, ha most meghalok, akkor írjátok le a kommentekbe, hogy hol lehetnek a cuccok, hogy hol vannak a cuccok. Sehol semmi cucc, érted? Apád, izgást. Apa, bocsánat, hogy beszéltek. Ellent már voltam, itt nincsen Isten, hogy itt van még valami cucc. Semmit nem találok, semmit nem találok. Ja, a hamburg, mindig vagyok. 100 granny, meg úgy hűs le kutya. Ha, kutya. Az. Ezt kellett nekem. Az mi? De várjál, még mindig kell egy cucc. Nem megyek arra be. Úgy mi szép vagy. Ne, Granny. Honnan tudta? Jó, easy. Ez túl easy. A játékban túl jó vagyok. Ha majd meghaltam 5-ször, de az túl jó vagyok. Csak a legutolsó tart kell, ez az. Most soha nem fogok megtalálni, ez az. Granny mindjárt megöl, ez az. Jó. Úgy kijöhet a Granny? Meg van már 2 cucc a shotgunhoz, már csak még kell egy. Ez. Várj, a dinnya. Menj már. Granny, hú vagy. Gyere, ismerd meg az unokádat. Honnan tudtad? Ezt fogom szarni meg, ahol most így lesz, hogy jumpscare lesz. Master key, hát ebben sokat értem. Olyan sokat értem el ez a Master Key-jel. Maradj már oda! Gondolom ki... Oh my god! No! Menj már, Granny! Jó lassú vagy, kutya. Gyere, körkörözzünk, úgy is kell eznek az a könyv. Gyere. Easy. Gyere. És kell nekem az a könyv. Ki kell vele, hogy itt dzsúkoljam. Most nem látom, most merre fel fog menni. Most felmegy, ahova én nekem kell mennem. Gyere le, kutya! Gyere le! Vak vagy? Gyere le! Gyere már! Gyere! Gyere már! Jaj, be... Majd meghaltam, gyere! Gyere ott körbe! Úgy! Szia! Ennyi volt a kis tányéraidnak. Itt lesz Mamacita. Jaj! Most meg fog enni, vagy mi van? Most jött még egy Granny. Jaj, ezt gondolom az Grannynek az anyukája. És
Most nem fog leesni, most még van. Hallod, bátyja, est már le. Ilyen segítség. De hol vannak a cuccok? Megnézem mindenhol. Amúgy lehet, hogy őket be kéne rakni a izébe. És akkor meglennének egy pár cucc. Olyan hülye vagyok, hogy ezt se rakom be. Mert még kéne. Jaj, véletlen volt. Jön Granny? Remélem, hogy nem jön. Az mi? Ja, az Master Key. Szó kell. Jaj, a kis kutyilek nekem csapdát. Unokájának rak egy csapdát. Ej, milyen kutya. Most se értem, hol vannak a cuccok. Ez is kell. Ez egy macska. Egy kutya. Egy kutyus. Mi ez a special key? Hova kell? Hol van Granny amúgy? Ja, már itt vagy, már hiányoltalak, bátyja. Na jó, van, amúgy most ki foglak gyúkolni. Ez nem volt gyúk, csak elbújtam, nem mindegy. Milyen szemeid vannak, mint a vak lennél. De várjál! Most a fehér szemei vannak, hogy csak vaknak van olyan fehér szemei. És akkor hogy lát? What the fuck? Ez még ez a csapda. És kikerülöm. Azzal, hát ez nem jó, még kell a izé. Ez kell a izé. A screwdriver. Te miért nem estél le? Granny, nyugi, Granny. Chill out. Én nem jöttem ide fel. Csak azért jöttem, hogy bámészkod. Ja, ide kell a special key, hülye vagyok. Ott van még egy piece. Ne. Hagyjál békem. Itt se voltam. Menj innen. Menj innen. Gyere. Hárj már. Ó, arra akarok én menni, és nem menni sehova, csak állsz egy helybe. Ha most elmegyek mellett, akkor meghalok, most elmegyek mellette. És felmész. Ha megutánad, jó? Léci, ne juss le. Na, de most komolyan ezt fogjuk csinálni. Menj már innen. Te is bólogatsz, lehet, hogy te is bólogatsz, hogy nem. Na jó, inkább hagyjad. Nem kötünk be, hogy megyek az utamra. Idegesít. Nem bírok, ha nem bír magával a Granny. Nem bír magával. Meg van bolondulva, a system nem működik a system, boss. Nem működik a system. Bejön vagy nem jön? Mi van? Nem tudom mi van, de berakom a special key. Azaz. Te is feljöttem. Most tudom mi van itt? Meg ez a spider. Az apa. Hát Granny, nyugi Granny. Hogy indul be a kocsi?
köszi, kösz. Viszlát veled is. Viszlát.